Magyarországon 2008 és 2009 között bűnelkövetők egy csoportja merényletsorozatot hajtott végre a cigányság ellen. 16 lakóházat támadtak meg 11 molotov koktéllal. 63 lövést adtak le lakóházakra sörétes és golyós fegyverekből. A bűncselekményeknek 55 sértettje van. A támadásokban 6-an haltak meg. Tavaly véresen verték az Újvári néni. Tudod, mit vittek el? Egy doboz tojás meg 6000 forintot. Érted most már, hogy miről beszélek? Várjál? Az meg a sapkamot kell! Te köcsög! Nem tettek a pofája meg cigár! Nincs bele, azért meg cigár! Aludjatok.